Sziasztok, Rotex vagyok, és itt van velem. Sziasztok, Good Killer vagyok. Igen, egy homokos. Na hát akkor ma a Battlefield Play for Fuel fogok játszani. Good Killerrel. Az meg. Velem vagy? Nem. Te! 0-3. Hol vagy? Nem tudom. Na, most hol vagy tényleg? Feljöttem egy lépcsőn. Jó. Itt megyek B felé. Ott vagy, meg vagy, itt vagy kocsival, fordulj hátra. Itt vagy kocsi. Ott vannak, vigyázz. Tudálok, várja, tudálok. Mennyi? Bassza meg. Nézd, hogy vezetek, baszki. Ott a másik, az a látod, az a kocsi, aki itt van mellettünk? Ezt én hoztam ide föl. Anyád, lőjél már valamerre. Nem tudok, elfogyott a töltény. Ja. Ó. Mi volt ez? Vége a játéknak. 0/3, nekem 0/1 csak. Akkor még egyet játszunk, nem? Már most a jobb alsó sarokba kiírja, hogy ready. És mehetünk. Itt van Peterson. Velem vagy megint. Jó. Gyere elém kocsival. Itt már, ott vagy, állj meg, ott a kocsinál, itt vagyok. Szevasz! Nekem már AK-m van, öcsém. Hát nekem fasz a sniper. Nézzük, mi van itt. Valaki lő. Ja? AK-74-en van. Itt van valami kocsi. Gyere a kocsival, gyere. Ne te vezess. Én vezetek. Gyere. Basszomat. Na beszálltál? Mi? Nem, beszálltál? fenn vagyok, ott belütötted? Aha. Itt ezt lőjed! Lövöm, bazd meg! Szedd szét! Hol van? Várjál, állj meg, kiszálltam. Vissza, menj! Várjál már! Várj már meg! De mit csinálsz? Gyere már! Várjál, füstöl a kocsi! Beszálltál? Be hát! Mehetünk. Várjál, állj meg! Nem megy fel a dombon! Oké.